Köszöntöm a Pucot, Pucor a Pálanyát, Pálanya a Pálinkát, áldja meg az Isten a helyenek gazdáját, felségét nagylányát, Csűrét kamráját, töke kolompozzon, mint a gulya kolompja, kasza nőjön napkorára, mint a Miklós cár szobra, nem vagyok én költő, ezen a reggelen kívánom a jó egészséget nektek, mint egy festő. Hát ez apámnak volt a köszöntő. Nagyon köszönöm, hogy a szovjet gyártmányú gázolajos hordók is át vannak alakítva üstházaknak. Ezen kívül a karancstűzhelyek itt vannak, tehát abszolút minden a régmúltból és az egészen távoli múltból, tehát pontószékeket is látok, hogy minden itt van, és azt kívánom, hogy mindenkinek jó egészsége legyen, mert nálunk úgy van a faluba, hogy három vendéglátóipari egység van, a Völgykocsma, a Katica büfé és a Gastronkocsma, ekközött vannak a templomok, ez egy kicsit hosszabb lesz, majd lehet, hogy délután erről beszélnék, de a mi polgármesterünk, Bors Jóska, mi 600-an vagyunk a faluba, ő a hentes is, meg közétkeztetéssel is ő foglalkozik. Ez nagyon bonyolult lenne ezt most teljes egészében felsorolni, de nálunk a beilleszkedés több mint 20 éve élek Dörögdön, ez úgy kezdődött, hogy disznóvágásra kellett elmenni. Tehát nálunk a fogópálinka, az, mivel ugye a kocsmát is ő vezeti, négyféle volt, úgyhogy én 9:30-kor beleestem a villamosóteknőbe, 16-szor álltam a villanyóra szekrénybe, és este szóltak akkor, hogy minden rendben van. Tehát én ezt az egyet szeretném, hogy kerüljék el, mert jönnek majd a vendégek, és az jó lenne, hogyha 11 óra, akkor nem ez lenne, hogy gyerekek, gyertek ide. A Mária halmiak nagyon tudnak, ostajuk. Minden menő sláger a szerelemről szól, de én miért ne írhatnék dalt a horkáról? Szép az, hogy kék az ég, és néma lágy a szél, de a téma inkább legyen most a vér, a máj, a bél. Hurka reggel, hurka télben, a vér és a rizsa kanyarog a bélben, ez nem lehet más, csak is a mennyország. Kupica pálesz, olyan jó leső, a fűben már kinyírva fekszik a deső. A gumicsizma olvad, ha a szomszéd koma persel, vihogva mondja, ez a cuca se lesz már persej. Tavaly nem volt ilyen, most van. Élesek a kések, és lemosva a bontó, nyakon csaplak gyerek, ha még egy sört nem bontó. Sonka a sóba, és a lába a kocsonyába, ami véres és randa, az jó lesz a káposztába. Hagymás vért és pecsenyét gyorsan, csak egy dolog van, mit szeretek jobban. Hurka reggel, hurka délben, a vér és a rizsa kanyarog a bélben, ez nem lehet más, csak is a mennyország. A savanyúság is nagyon finom, másrészt pedig nem csak azért kell előni, mert nagyon finom. A szilvapálinka nagyon finom. Amit itt eszünk, hanem olyan hangulat van, itt a Mária halmi csapat, az ember egy nagy család. Mindenki figyel a másikra. Amikor nincs cukor, akkor valaki a zsebiből kivesz egy üveget, abban benne van a cukor, a kristálycukor. Amikor az ember már egy kicsit megfáradt, már a böllér is hozza ide a teát. Itt minden van, kérem szépen. Itt a pillepalacban is vörösbor van. Bármilyen gond van, megoldjuk. Ez a legfontosabb. Együtt vagyunk, magyarok vagyunk, minden jó. Tudtok élni, hallod? Asszony, csupa zsír lettél, mikor hozzám bújtál, de nem kapsz csókot, mert láttam, hogy beled fújtál.